pár motort. Ha ne gyertek, nem leszünk ott, főleg, hogy még alszatok. Még én is. We are on the way to EICMA. Nem beszélek spanyolul. Zsidit láttuk természetes élőhelyén, kaják közepette. Tessék? Mondom, ettem már ilyet, köszönöm. Sült krumpli. Jobb. Vagyunk a Bazilikánál, ami mellett van egy egyetem is, és ez a parkolója. Ha megnézitek, nincs olyan ember, aki nem motorral járna. És egy motorra fölülnek 6-an. Lexikon. Érted? Nagy könyv. Van egy fagyizó, azt megnézhetnénk. Szendvics? Ide megyünk. Jaj, sok be. Már bekezdtünk rögtön, mert a Marzok kis standján rögtön megpillantottuk a 2025-ös Ducatinak a vázát, illetve a lengővilláját. Zsidi rögtön el is kezdte emelgetni, mert nem egy nehéz darab. Egy 2025-es sportmotornak ez mind a váza. Maga a motorblokk ugye teherviselő elem, a motorblokkra van rárögzítve a lengővilla, ami szintén nem egy túl vaskos darab. Hát szemet gyönyörködtető mindenképpen. Ducati kiállította Bagnaia-nak a motorját. Hát, sok köze nincs a mieinkhez. Bocs, egy alkatrészt hozzá tudok tenni, a markolata az pont olyan, csak a színe nem, de olyan markolat van rajta, mint a te motorodon. Úristen, ez komoly. Hát nagyon jól néz ki, nagyon jól néz ki. Nagyon durva, sokkal több az aerópak, tengelytáv egészen biztosan sokkal hosszabb, mint az utcainak. És ennek normális tankja van, nem olyan, mint az utcainak. Normális alatt azt értem, hogy megtámaszt. Annyira részletesen ki van dolgozva egy ilyen MotoGP-s motor, hogy még a teleszkóp külső cső köré is van csinálva egy repülőgépszárny alakú karbonburkolat, hogy az se keltsen légörvényt, illetve a hasidomon rendesen olyan beömlők vannak, mint egy Forma 1-es autón. Karbon ugye a teleszkópnak a külső csöve, az kiló körülbelül, mint egy seprűnyele, olyan hosszú benne, ennek a rugóútja is sokkal hosszabb, mint egy utcai motorainak. Például egy utcai Ducatihoz képest, ugye azokon a kormánylengés csillapító elől keresztbe helyezkedik el, ennek a motor irányával megegyezően. Igazából semmi nem hasonlít egy utcai motorhoz hozzá. Itt van mellettem egy Honda CBR 1000 RRSP, ezzel a Florian átmegy az IDM bajnokságba. A mi magyar sztárunk az egyik, Kovács Bálint sokat meccselhetett ezzel ellen a motor ellen. Rá is van írva, hogy don't touch. Ha az enyém lenne, én is ráírnám, mert ez egy ékszer. Itt van egy pici pneumatikus csatlakozó, ami arra szolgál, hogyha edzés közben esetleg a pilóta kijön a box utcába, mert nem olyan a futómű mozgása, vagy valamit nem érez jónak, akkor ide egy pici pneumatikus tartályt rácsatlakoztatnak. A rugóelőfeszítésnek van egy utánáll, vagy nem is utánállítója, egy kinyomója, ami lenyomja a rugót, és így kézzel tudod bármennyit tekerni a rugóelőfeszítési állítót, leveszed róla a tartályt, visszaengedi, és már mehet is a pilóta útjára. Itt azért a rugóút hossza, tehát a hasznos rugóút az szemmel láthatóan hosszabb, mint vagy a Zsidi motorjában, akár az enyémben. Apró részlet, kiszúrtuk, a motorkerékpárnak van szerintünk saját alvásszámát, a ügyfélkapun lekérdezzük, még lehet, hogy tulajdonosa is van papíron. Ez a motor, attól függetlenül, hogy egy Honda. Aki tudja, hogy mivel foglalkozunk, az tudja, hogy viszonylag sok CF motor jár hozzánk.
Nagyon sokan kérdezték majd, mikor lesz hozzá rendes tipufogó. Tessék, az NK 800-hoz már megcsinált az Akrapovics a dobot, úgyhogy lehet vásárolni, mi meg föltesszük nagyon szívesen. Hogy megértsük a dolgok lényegét, ugye a Soma is, meg a Máté is mesélt róla, hogy az Endurance-on nagyon kilógott a tankból a tanksapka, az azért fájt nekik, mert hogyha közelebb jöttek egy picit, meg tudom mutatni, hogy ennek ilyen nagy tanksapkája van. Ugye ez egy Endurance-os Kawasaki, ha megnézitek, amikor ez éjszaka megy, még el is hinnéd róla, hogy ez egy kvázi utcai külsejű motor, de ha belenéztek a fejdomba, oda egy ilyen speciális lámpa üvegszállal bele van építve, tehát hogy tényleg csak azt teszik erre is rá, amit nagyon muszáj. Egy King Tire márkájú cég gyártotta rá a gumit, és azzal mentek végig a Le Mans 24 óráson. Itt vagyunk a Bonamici Racing standján, ki van rakva egy új M1000 RR BMW, illetve az új Ducati Panigale. Szemre lehet vételezni, hogy itt vannak olyan szépen megmunkált alkatrészek, mint például ezek a lábtartók, illetve fékolajtartályok, és olyan apró részletekre is odafigyelnek, hogy a 87-es és a Remy felirat az Remy Gardnernek személyesen szól. Megérkeztünk a várva várt Honda standjához, úgyhogy mehetünk tovább. Viccet félretéve. Szerintem az egyetlen Honda az egész kiállításon, ami számunkra bármilyen szinten is érdekes lehet, az itt áll. Ja, bocsánat, akkor tényleg kettő, mert a CBR az még ott volt, igen. Hát azért ez így innen is jól néz ki. Ha 20 évesen ilyet vettem volna, Akkor azonnal megvettem volna. Na mekkora király. vegyek neked egyet, Zsidi? Milyen jól néz ki a felnél. Menjünk, RSV4-es keresünk. Ciao dottore, sono Levente, siamo ungherese da Budapest. Facciamo un servizio che è servizi Aprilia, Ducati e Vespa. Okay, fantastico. Lui è numero 1 ingegnere di Aprilia in tutta Ungheria che ha bisogno aiutare. Siamo qua. You speak Italian also? No. Why do you speak Italian? You know that in F1, when I was in Minardi, I had Zsolt Baumgartner as a Hungarian rider. Yes, I know. He races with RS V4. I race with Panigale V4. Who's faster? Yeah. Okay. Well, how do you feel yourself? I mean, to see so many people is the demonstration that there's a lot of passion about the bikes and two wheels in general. So it's really good. If you think that the automotive market is struggling a bit, you see the two wheels is pushing a lot. So it's a big satisfaction. Zsidi, emlékszel, amikor azt mondtam, hogy az Aprilia a világ teteje, és akkor lenne a világ tetején fölött, ha száraz kuplungos lenne? Én láttam itt egy olyat, ami száraz kuplungos. Menjünk, nézzük meg! A férfiaknak a vérnyomása hamar megnő egy jó lő láttán. Én olyan nőt még nem láttam itt, amelyiktől fölment a vérnyomásom, de ettől a kuplungtól igen. Yes. Okay. Zenefüleimnek, ez egy Aprilia. You know what two goods are? That we just went to STM and there's the dry clutch for Aprilia, so we will definitely buy it for him. And from next year, I hope with Martin you will be faster. Thank you. Thank you so Thank you. much. And keep beating, man. Ő volt Dottore Rivola. Itt vagyunk Pirónak a különlegesen fényezett Ducatiánál, ahol egy aprócska érdekességet szeretnénk kiemelni, hogy az olasz rendőrség támogatásával jött össze ez a nagyon gyors motor. Tök jó lenne, ha otthon is ugyanígy állnának a motorosokhoz, a versenymotorosokhoz természetesen. Úgyhogy Pirónak a motorját az olasz rendőrség támogatta.
Azért egy Italjet Dragster az mindig megragadja az ember tekintetét. Nekem különös kedvencem volt az első szériás Italjet Dragster, a 180-as kétütemű volt a favoritom. Ez is nagyon szép motor. Ezzel versenyeznek a Malossi kupába, ami azért robogó terén egy elég elismert bajnokság. Egyetlen hátránya a Dragsternak, hogy ugye ez az egykarú lengőkar elől, hogyha elcsúszol vele, azért ez a ciklázik a földön egy darabig. Ha az előzőből hiányzott volna a köbcenti, akkor kiadták idén a Dragster 700-ast. Ez egy sor 2-es blokkal rendelkező, ez már ugyan váltós, tehát kvázi ez egy nagy motor robogó formában. Itt láthatjuk az új 700-as Dragstert kabát nélkül. Hát azért a térhálós csőváz az magáért beszél Olaszországban még mindig. A Gilera Nexusban volt egy olyan érdekesség, hogy ugye az is egy ilyen kvázi központi rugós tagos robogó volt, és ezzel tudod állítani a motor hátsó magasságát. Ez borzasztóan jó pofa. Az első futóműve sem egy gyenge darab, azért ez a belső cső átmérő, ez egy korai F4-es Augustára emlékeztet, azoknak volt ilyen borzasztóan vastag teleszkóp belső csöve, azt a Marzok kigyártotta, ezt most így hirtelen nem tudnám megmondani, ki gyártja, de hasonlóan szép darab. Pár hete egy Ducati Diavelre volt szerencsénk felszerelni egy CNC Racinges átlátszó kuplungfedelet, mert ugye a Diavel Ducati az például olajos kuplungos, ő is olajos kuplungos, de már van hozzá átlátszó kuplungfedél, pont mint egy Ducatihoz. Azért az látszik, hogy ez a Dragster 700-ból ez vagy a nagyon-nagyon-nagyon első darabok között van, vagy ez volt maga a prototípus, ugyanis azért itt még látszik kipufogó rendszeren, itt-ott egy-két apróságon, hogy nem szép mondjuk egy hegesztés, egy megmunkálás, látszik, hogy még a kézireszelő is itt-ott beugrott, tehát valószínűleg ezért sem engedik úgy nagyon be ide a publikumot. Itt vagyunk a Váralvár standon a VRS-nél, aki talán a legnagyobb partnerünk így a motor alkatrész és versenyalkatrész ellátásban. Alright guys, so we are in Milano and we are with Michael, who is a sales manager of WRS, who is our partner. So we were speaking of this year, we were speaking about our plans, and we asked Michael about his opinion of our business partnership. I think that if in MotoGP and in Luna Rossa, I've chosen WRS to help growing the market, but also the performance. I think that you need to choose a factory motor hub to grow, to have better performance, and to have a WRS product, and every stuff that you need to have to go fast on track and have a good services. Aki nyomon követi a munkásságainkat, azért az felfedezhette, hogy hasonló tónó nálunk is volt már, több darab, csak mondjuk a fehér Factory az egy picit extrásabb. Ugye Zsidi? Abszolút, és hát ilyen Ilmbergereket szereltünk arra is, bőven van hova. Ugye Péter? Még bőven van hova szerelni karbont, és hát tény, hogy karbonból az Ilmberger talán a tető. Itt ez az a motor az, amire azt mondja az ember, nem Zsidi? Hogy fú, tesó, az nagyon komoly. Ez az. Milyen vastag a féktárcsa rajta, azt azért nézzük már meg. Zsidi ismét akcióban. Ez a beskálázott, ami sokan azt hinnék, hogy ez egy óra, de nem. Ez a lengővilla befogási pozíciójának a módosíthatósága. Hát itt ennyiféleképpen lehet egy ilyen motorba beleszerelni a lengővillát. Azért az, hogy itt mennyire az időre, a funkciókra, illetve a specialitás milyen magas mértéket képvisel egy ilyen motornál, hogy a csavarnak nem imbuszfeje van, nem hatlapfeje van, vagy kereszthornyú, vagy bármi. A lengővilla, a himba rendszerének a csavarjai
az egy 3/8-as négyszög, tehát magát a racsnit beledugja és már tekeri. Nem kell hozzá semmiféle se krovafej, sem bitfej, semmi. Zsidike helyet foglalt az új 310-es GTV-n. Milyen érzés, Zsidi? Pontosan ugyanolyan, mint az eddig 300-ason. Lényegében nagyon nem változott semmi. Amit észrevettünk, hogy mondjuk többet színeznek ezen az 310-esen, itt mondjuk már más színű a pajzs. Rárakták, most azt nem tudom, hogy szériába vagy csak extrázzák, de rárakták a hátsó púpot az ülésre. Én nagyon más különbséget nem látok a 300-ashoz képest. Majd teszteljük élőbe is, hogy ezen kívül menettulajdonságban változott, de valami nyilvánvalóan a 310 az azért kellett, mert az Euro 5 meg plusz normát nem nagyon tudták már tartani, ezért köbcentit kellett emelniük. Annyi érdekességet még kiszúrtam, ami biztos, hogy minden HPE blokkos Vespa tulajdonosnak óriási vágya lesz, hogy ez ilyen picit ilyen aerodinamikusabbra lett kialakítva, itt be van vágva a hajtóműfedél, vagy az első burkolata, ez egy picivel szerintem jobban néz ki. Az biztos, hogy nálunk kapható lesz, úgyhogy nyugodtan. Abszolút, szerintem ez available on stock. Pár napon belül ez már ott lesz a webshopba. Azért amikor apáink gyerekek voltak, vagy fiatalok, akkor a kiskörösi bukósisak volt a menő sztár bukósisak. Ez valamennyire ezt visszaidézi. Ha jól értettem, ez egy angol származású cég, a Head-On. Elég komoly, mutatós darab. Nagyanyámnak volt ilyen színű kávés csészéje, mert így ránéztem, és így eszembe jutott, hogy a piros sarokülők garnitúrán ülök, és iszom a teljes kakaót. Szerintem utoljára Tony Montanán volt ilyen bőrkesztyű télen. Tehát ezt megfogod, és ezt érzed, hogy ez igazi bőr. Ez nem az a izé, megvetted, és behajtott kétszer az ujjadat, azt eltört rajta a bőr. Ez rendben van. Én ezektől a gomboktól megfeszülök, annyira imádom őket, és most, hogy nézegettem, hogy úristen, de jól néz ki, mert azért az enyémben is már van egy-két színes gomb, és akkor felsejlett egy igazi villámka. Na, ez majdnem olyan, mint az enyém, csak nem. Úristen, de gyönyörű. Hát itt minden über komoly és vérkemény. Ugyan nem a mi érdekeltségünkbe tartozó, és abszolút nem az érdeklődési körünkbe tartozó, de ez egy Dakaros motor. Ez az, amivel sok ezer kilométert rugatnak a sivatagok közepén. De az a legérdekesebb számomra ezen a motoron, hogy ugye már minden komputervezérel, és minden digitális, és minden elektromos, de az alapján, ami alapján ő tájékozódik, az Itiner, az mai napig egy kézzel tekerős, nem mondom magamat semmiféle szakértőjének a tereprallinak, de annyit tudok, hogy ez az egész egység, ez a tankja a motornak. Ebben nem tudom, szerintem 40 liter belemegy. Óriási ez a motor. Azt nem tudom, hogy az nem-e víztartály. De nem. Zsidinek igaza volt, még ez is tank, ugyanis itt van az AC. Itt van az alján az AC, és nem akarok nagyot kamuzni, de az 1000-es Multistrádán azt hiszem pont ugyanilyen AC takaró van 2003-ból. Azért azt elmondanám, hogy ez a lengővilla, ez egy szakmai remek, mert itt az volt, hogy a CNC megmunkáló központba egy szerintem ilyen 10 sok kilós alumínium tömböt behelyeztek, majd egy sok órás folyamat után kivették ezt a lengővillát. Érdekességképpen, amikor volt a felszereléses videónk, amiben elmondtam, hogy duct-tape-el mindent összerakok, flexel szét is szedem, azért a srácok itt visznek magukkal egy köteg gyors kötözőt, ha netán valamit föl kellene rögzíteni. Itt vagyunk egy nagyon-nagyon szép Street Fighter mellett, ami mellett azért álltunk meg, mert ugyanolyan sárga, mint az enyém. Annyi, hogyha közelebb megyünk, akkor látszik, hogy ez metál fényezésű. Nagyon szép a rizoma pajzs az elején, amit már megtalálhattok a webshopunkban. Kicsivel a
jobb vállam fölött láthattok egy robogó versenyzésben ikonikus Piaggio Zipp SP robogót, amit én csak Zippikének hívtam, és volt szerencsém 3 éven keresztül pontosan egy olyannal versenyezni. Ugyanúgy Malossi gyár által támogatott blokkal, minden tokkal, vonóval. Abba adjatok nekem tanácsot, hogy miféle tollal, vagy milyen ceruzával kéne írnom a levelet a Jézuskának, hogy egy ilyen kerüljön az RSV-be. A segítségeket és a tippeket várom kommentben. Srácok, 30 km-nyi séta, legalább 60 km-nyi roller, nem, 120? 60. 60. 6 leamortizált hátsó gumi. Ne, 6 leamortizált komplet roller. 70 000-nyi elköltött forint a rollerbérlésre. Abszolút, ez igen. Egy Rivola. Egy Rivola, 5 pavilon, meg annyi motor, de tényleg ilyen $500,000 ember. $500,000 ember és borzalmasan sok motor, és tényleg a kis elektromos lánctalpastól kezdve az űr Superbike MotoGP-s motorig minden volt. Kínai utánzott Ducatinál. Tényleg láttunk Ducatihoz, a V4-eshez tudsz venni kínai utángyártott kuplung fedelet, tehát tényleg erre tényleg igaz erre, hogy itt szartól a rakétáig mindenben. Voltunk a Molikák. Con Molicao Szencába, ami a TikTokon nagyon-nagyon durranó, a burrata sajtos szendvicsezőbe is voltunk, ott is megkóstoltuk a legspécibb szendvicseket, és azért arra azt mondtuk, hogy az perfetto. Ugye? Úgyhogy most ezzel összegezzük a hétvégét a kedvenc hűtőm mellett. Így van. Sziasztok! Szevasztok! Hallod, Gidi? Na. Adod, tedd már nekem, hogy kiveszed a kólámat a hűtőből. Már is adom. Másik oldalon nyílik, fiam. Ja, bocs. Hol?